Margita Izolán, Romhányi József, foci meccs. 22 esztelen, félmesztelen egyén egymás hátán hegyén nyühög lenn a pályán. Mások mája táján taposnak, és ha elég laposnak lát a bíró minden egyest, megítélet 11-est. S mert a szegény feje egy 11-est kirolt, a fele közönség átkozza a bírót. De senki sem csendes a nagy embertömböl, mert a másik fele harsány éjjent bömböl. Ez alatt a meccsen néhány sípcsont recsen, feltre szétvér frecsen. Fel sem veszi egy sem a fetrengő játékost, fontosabb a játék most. A vad középcsatár átgázol a bekken, és úgy esik össze, hogy meg se nyekken. Azután a labdát megcélozza jól. Gól! Egy alacsony néző, ki oda nem lát át, ordítva paskolja a szomszédja hátát. Vegye le a kalapját, mert szétverem az alapját. Azt a kerek tököt, s a feje felé bökött. Erre az. Ó, te gaz! Engem sértegetni mersze? Persze. Mindketten szólnak egy-két havernek. Gyertek, fiúk, segíteni, ha vertek. Jöttek is mind verekedni, úgy is kezdtek belekedni. Buzgón verekedtek, bíz nem voltak restek, s időnként a földre elnyújt testek estek. De a két okozót rejti már a bozót, s merre egy rést leltek, gyorsan elszleltek. A többit azután alig egy-két nappal derék rendőrség verte szét kardlappal, le a kalappal.